Elege van abból, hogy furcsa lényeket lát a házában. Zavarják a természetfeletti események, mint például repülő szemgolyók, arc nélküli porszívó úgynevezett rákcsálók, transzcendes rákcsálók, suttogó? Vagy tudja mi a rák? Ez a lény. Ó, baszki! Nos, nem kell félnie. Olcsón elküldjük őket az árnyékbirodalomba. Tök mindegy micsoda, mi megoldjuk. Nem csak piszok olcsó, garantáljuk a legalacsonyabb árakat. Csak hívjon és hozzácsapunk egy szerencsehozó démonújat is. Nem vállalunk felelősséget a tulajdonos vagy teljes semmisítésért, démoni megszálltságért, felrabolásért, lefejezésért, nyerésért, spontán égésért, húzásért, PTSD-ért, lélekrontásért és biztosan nemért. Csak próbáljuk ki, az ügyvédeink szalálják őket. Jó estét! Kaptunk egy vészhívást. Jöttünk elijeszteni a szörnyeket. Elnézést, asszonyom. A társam úgy értette, hogy azért jöttünk, hogy megoldjunk bármilyen természetfeletti jelenséget. Ön hívott? Igen. Az én voltam. Jöjjenek csak. Csak essünk túl rajta, Hunter. És ragd le azt a hülye játékot! Szóval mi folyik itt, öreganyám? Ó, itt van ez a valami. Elijeszti a macskáimat. Ó, de aranyos! Hé, Kit! Amit láthatod, ez egy macskatasztrófa. Kussolj, vagy beverek a képedbe egyet! Nem már, nézz erre a cukiságra! Asszonyom, el tudnám mondani, merre találjuk a macskarémet? Ó, arra van. Elég ijesztő. Mit gondolsz, Kit? Nos, határozottan van ott lent valami. Megyünk és megnézzük közelebbről, asszonyom. Muszáj! Ja. Siess, Hunter! Egy pillanat! Elég nagy ez a pince. Tudja pontosan, merre van ez a szörny? Nem. Legalább tudja, hogy néz ki. Rendben, maradjon itt. Kit, merre mentél? Ó, halli, Kit! Végre itt vagy? Menjünk, ott kell lenni annak a valaminek, amit keresünk. Rohadt zsemplámpák! Mi a picsa az ott? Nem tudom, de megtaláltuk a probléma forrását. Nyírjuk ki, hogy megkapjuk a fizetést. Jól van, csináljuk! Nem, te itt maradsz. Te csak elcsesznéd. Ha? Hunter! Rossz cicus voltál. Jól vagy, Kit? Ne aggódj! Megoldom! Nem veheted el a játékon. De ne aggódj, még játszhatunk. Megbeszélhetnénk. A rossz kisfiúk nem kapnak édességet. Maradj távol! Vagy különben használni fogom ezt! A játéknak vége. Ez csiki.
Hé, szép munka, Hunter. Na, húzzunk el a picsába innen.